Sziasztok! Hát megérkezett a Temu. Most kivontam, és megnézzük, hogy... Aha! Ez ott a táska, amit vártam. Ezt már is kivontam. Ezt meg... Ezt mindjárt kivontam ezt is. Ez meg egy ilyen szekrényre való. Vagy mosógépre, valami ilyesmi. Mindjárt nézzük, hogy... Aha. Ilyen rózsás mintás. No, nem rossz végül is. Nem tudom, mire fogom igaz használni. Hát ez nem. Jaj, ez meg egy alsó. Ez jó nagy. Na, ezt akkor nézd, a táska a lényeg nekem. Hogy az ilyen. De szuper. Na, ez olyan, amilyenre gondoltam. Csajok, ez nagyon jó ez a táska.